például, hogy mi az a tocok? Micsoda? Tocok. Amikor adsz egy tockost, akkor valakinek kell lennie a tocoknak, nem? Mégsem találkoztál még vele? Nem mondják, hogy például fázik a tockom? Érdekes. Vagy például itt van a másik kérdés, hogy meddig tart egy pásztoróra? Egy pásztoróra az 60 juhászperc, esetleg 3600 kondás másodperc. Aha. De említhetném azt is, hogy ki kóstolta meg az édesanyát. Ezek foglalkoztatnak. Illetve a kotnyél. A kotnyél. Minek a nyele ez a nyél? Tudsz válaszolni arra, hogy mi az a kott? Most meg fogsz őrülni, Brandon? Nem. De mi az a porci? Ugyanaz, mint a porcika? Vagy csak nagyobb? Itt van a szemer, ugye? Szemerkél az eső, vagy egy szemernyit se jobb. Valaki mondja meg nekem, mennyi egy szemer? Most valaki mondja meg! Brandon, mennyi egy szemer? Mondják meg, hogy mennyi egy szemer? Itt van az ellenőr, tessék. Ha van normál őr, akkor mit csinál az ellenőr? He? Az őr ellen harcol? Átát ellensége? Vagy nem őriz valamit direkt? Rohadjon meg mindenki!